hogy hazafelé még tudjanak élelmet szerezni. Meg kell etetnünk még mielőtt elküldenénk őket. Philip, hol találhatnánk annyi kenyeret, amivel jól laknának? Ha 200 dénárért tudnánk kenyeret venni, még akkor sem jutna mindenkinek egy egész. Bocsáss meg, uram! Én a mesternek adom az élelmet. Uram, a fiú felajánlja neked az ételét. Milyen ételt hozott? Mindössze 5 kis árpa vegnit és 2 darab halat. Köszönöm, fiam. Hozzatok nekem néhány kosarat. Nos, testvéreim, adjunk enni a barátainknak. Az emberek olyan izgatottak voltak a csodától, hogy királyuknak akarták Jézust. Milyen szép lett volna, ha a királyuk a csodái révén etette volna őket. Hé, nem is olyan rossz ötlet. Sejtettem, hogy tetszeni fog, Moki. Jézus azt mondta, az ő királysága nem ezen a világon van, hanem a mennyekben. Miután Jézus hazaküldte a tömeget, úgy határozott, hogy egyedül fog felmenni a hegyekbe. Amíg a hegyen leszek és imádkozom, evezzetek át a túlpartra, később ott találkozom veletek. Jézus egyedül maradt, és néhány órán át imádkozott. Amikor lejött a hegyről a partra, látta, hogy a szél irányíthatatlanná tette a csónakot. És bár tanítványai órákon át eveztek, nem jutottak előrébb. Úgy döntött, segítségükre siet. Ez hihetetlen! Nem lesz igaz! Ez egy szellem! Hihetetlen! Derüljetek! Ne féljetek! Én vagyok az. Uram! Ha te vagy az, hadd menjek hát oda hozzád a vízen! Gyere, Péter! Segíts, uram! Ments meg! Ó, te kis hitű ember! Miért kételkedtél hát? Hiszen te valóban Isten fia vagy, Uram. Galilea tengere oly nyugodt és gyönyörű. El tudom képzelni Jézust, ahogy rajta jár. Jézus bármit meg tudott tenni. Péternek is majdnem sikerült. Még nem hagyta, hogy a kételj hitét szegje. Úgy van, Derek. Mindig akadnak olyanok, akik a kételyükkel rombolják a hitet, így nem jut el hozzájuk Isten áldása, amit ő a gyermekeinek szán. Nos, barátaim, ha követni akarjuk Jézus útját, akkor jobb lesz, ha indulunk. Hiszen még hosszú út vár ránk. Több értelemben is. Tudjátok, az jutott eszembe, hogy most azt tesszük, amit Jézus kért az emberektől, hogy kövessék a lábanyomát. Olyan sok szép csodát tett. Beteget gyógyított, feltámasztotta a halottat, visszaadta a vak látását. És kenyeret meg halat adott annak a sok ezer éhező embernek.
A csodatettei jelek voltak, hogy ő Krisztus, Isten fia, aki megváltja a világot a bűneitől. Még ma is tömegeket táplál szerte a világon, a szavaival és a tanításaival. Áldottak a szegények a lelkükben, mert övék a mennyek birodalma. Áldott, aki gyászol, mert megvigasztaltatik. Áldott, aki alázatos, mert ők öröklik a földet. Áldott, aki éhségtől és szomjúságtól szenved becsületben, mert meghallgattatik. Áldott legyen, aki könyörületes másokhoz, mert rájuk is könyörületesség vár. Áldott az, kinek szíve tiszta és igaz, mert ők látni fogják Istent. Áldott, aki békét visz az emberek közé, mert ők lesznek Isten gyermekei. Áldott, akit üldöz a gonosz, mert övék a mennyek birodalma. Magyar hangok. Láng Balázs, Gruber Hugo, Kassai Károly, Szersény Gyula, Mesterházi Gyula, Dányi Krisztián, Jánosi Dávid, Juhász Zoltán. Magyar szöveg Nagy Gabi. Hangmérnök és vágó Traub Gyula. Gyártásvezető Kasznárné Nagy Éva. Szinkronrendező Rehorovszki Béla.